Sziasztok! A mai videó ez körül az egy csali körül, illetve ennek változatai körül fog forogni, mégpedig a Salmo Trail körül. Nagyon sokan kérdezitek azt, hogy egyáltalán hogy kell vezetni a Salmo Trail. Van, aki nagyon sokat fog vele, van, aki nem tud vele fogni. Ez ilyen vegyes érzelmeket vált ki a Salmo Trail. Aki fog vele, az tudja, hogy hogy kell, meg mit kell csinálni, meg mit kell tenni. Aki nem, annak meg megpróbálok talán ebbe a videóba tudok olyan segítséget, illetve tippet, trükköt adni, ami miatt ő is tud fogni majd a Salmo Trail-lel. Talán az egyik legsarkalatosabb kérdés, azon kívül, hogy vezessük ugye a csalit, az, hogy megfelelő felszerelésünk legyen. Ugye a Salmo Trailt azt nagyon messzire el tudjuk dobni, igazából messze vadászó, elsősorban balinazunk ugye vele. Amikor messze vannak, akkor ezt a távolba lévő balinokat könnyebben elérhetjük, ha tényleg olyan összhangban van a felszerelésünk, illetve a Salmo Trail az piszok jó repül. Mi is kell ehhez? Kellően vékony zsinór kell, azt már az elején megmondom. Én ehhez a 8 szálas LNK Fine Blade-et szoktam használni. Ez van olyan erős, hogy kibírja a legvehemensebb balinkapásokat is. Azonban olyan vékony, hogy ez tényleg egy jó orsóról suhan lefelé ez a zsinór, és hát hatalmasokat lehet vele dobni. Nagyon sejmes a felülete, tényleg így csusszal le az orsóról. Ha már említettem az orsót, ugye az is egy nagyon fontos kérdés, mivel a trailt azt úgy azért már mindenki tudja, meg sejti, nagy általánosságban, hogy gyorsan kell vezetni. Most itt van a kezembe ez a Ryobi Slam, ez a High Speed elnevezést kapta, még pluszba, ami annyit tesz, hogy 6,1 az 1-hez az áttétele, tehát egy hajtókar tekerésre a rotorunk 6,1-szer fog körbefordulni, és ez sokkal nagyobb sebességgel vezetjük, akkor, hogyha egy ugyanolyan sebességgel tekerjük úgymond az orsót. Tehát könnyedebben tudjuk húzni ezt a Salmo Trailt. A bot nekem a 90%-ban a Spin Blade, elsősorban a 3080-as változata, de néha használom a finomabbat, a 1030-asat is. Hozva csak a 240-eset szoktam használni. Ezzel az összeállítással egyrészt nagyon nagyot tudunk dobni, másrészt meg kapásoknak is tudunk úgy reagálni, a legvehemensebb kapásokat is meg tudjuk felefogni. Na most nézzük meg ezt a csali vezetést is, hogy is néz ki. Megpróbálom megmutatni úgy, hogy dobok abba az irányba. A lényeg, hogy ezt így nehéz megmutatni, de amikor leér a vízre, vagy még le se ér a vízre a csalink, akkor már abban a pillanatban a kezünkkel váltsuk vissza a felkapókat. Nem orsóval, tehát nem az, hogy beletekerünk és visszacsattanjon, hanem ezt így ennyi, hogy így úgy szoktam, hogy megfogom rögtön hüvelykújjal, meghúzom, átváltom a kart, megfogom, most nem nagyokat dobok, de már átváltom. Ez egy rutinos dolog már nálam, de lényeg, hogy rögtön legyen meg a kontaktust. A következő, ami fontos szerintem, hogy amikor átváltjuk, vízbe ér, ne várjunk vele sokat, talán ilyen 1 másodpercet, már rögtön indítsuk meg, hiszen egy süllyedő csaliról van szó, és hogyha nem indítjuk el időbe, akkor nagyon mélyre fog menni. A balin az oda fog rohanni erre a extra becsobbanásra, és hiába keresi fönt, mert fönt van a csobbanásunk, mikor lesüllyed hirtelen a csalink. Tehát nagyon fontos, indítsuk meg időbe. Következő, nagyon fontos tippem, ez pedig, amit már említettem az orsós áttételén, a gyorsaság. A gyorsaság az a trail esetében, ugye, ez ennyit tesz, hogy ezt nem lehet megmagyarázni. Van egy minimális veretése azért ennek a wobblernek, akárhogy is nézzük. Tehát érződik az, hogy egy picit olyan billeg egy bizonyos sebességnél. Ezt
Elmagyarázni nem tudom, talán mondjuk, ha megnézzük azt, hogy egy ilyen 6-1-es áttételi orsónál, hogy ez a sebesség körülbelül az, ami megfelelő. Az átlagos 5-1-es orsóknál természetesen ez sokkal gyorsabb, tehát gyorsabban kell tekernünk az orsókarját. Lehet trükközni is természetesen, sőt, kell is és érdemes is. A trükközés az annyit tesz, hogy bedobjuk, beletekerek, megállok, már itt csekélyebb a víz, így nehezebb, de egy mélyebb víznél érdemes ilyen bele agresszíven beletekerek, megállok, már sokat tekerek rajta, tehát ezeket változtatni, váltogatni, vagy tényleg lesüllyeszteni ezt a nagyszerű balincsalit. Így az alapvezetés ez ennyi. Persze ez ilyen elmondva egyszerűnek tűnik, de mikor a hétköznapokban ezeket a mozzanatokat használnánk, akkor ezt be kell gyakorolni, és becsukott szemmel is tudnunk kell, hogy mi az, amikor átváltom a kart, mi az, amikor megindítom. Tehát nagyon-nagyon fontos minden apró mozzanata a dolognak. Nem csak gyors vezetésre való a trail, ezt már többször említettem, hanem lassúra is, vagyis arra, hogy én megfogom ezt, és ezt már egy másik bottal, mondjuk a ProGuide-dal is megtehetem, sőt, az sokkal alkalmasabb rá, és mintha jiggelnék, csak itt nem éppen alkalmas ez a rész, itt növényes az alja, és elellakadok, de az a lényeg, hogy így bele-bele pöckölök, tehát mintha egy plastik csalit vezetgetnék, és így, de attól azért agresszívebben megugratom a csalit, és azt a süllő csuka nagyon imádja. Sokan kérdezik, hogy mit lehet vele fogni. Hát tényleg mindent is lehet a traillel fogni, én már nagyon sokat fogtam. Kedvencem persze a 7-es méret a trailből, de néha használom a 9-eset, illetve a kisebb méreteket is, de ha egy méretet kellene választani, akkor ez a 7 cm-es, hiszen ez a
snecire legjobban, egy átlagos snecire legjobban hajazó, tényleg hát olyan, mint egy sneci, ha megnézzük. Vannak különböző színárnyalatok egyébként, vannak ilyen zöldes, kékes. Egyébként, hogyha megnézzük, illetve van időnk rá, hogy több vízzel elmenjünk, és megnézzük a sneciket ezek különböző vizeken, ezeknek különböző árnyalatai vannak, és nem véletlen van ez a különböző féle kékes, zöldes, stb. Árnyalata trillnél is. Na, ennyi lett volna a mai úgymond videó, illetve jó tanács. Remélem tudtam segíteni azoknak, akik eddig nem fogtak még a trillel, ezután meg majd remélem fognak így, illetve még lehet, hogy azoknak is mondtam újdonságot, akik nagyon sok halat fognak jelenleg is a trillel. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videómat. Ha tetszett és hasznosnak találtad a tanácsot, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, vagy nézd meg más régebbi videómat is, ha tetszett. Ne feledd el, találkozzunk jövő héten, szerdán, 20:30-kor. Sziasztok!